Sziasztok, én Peti vagyok, és ez egy nyaralás rész. És itt van velem egyik jó barátom, Kovlaci 21. Sziasztok! Ez itt az ő nyaralója. Hát igen, megyünk is bentebb. Hát ilyen régebbi korira van berendezve, egy kis új dizájnnal. A medencével. Igen. Meg benézhetünk akár a házba is. Most van kedvem egy kicsit napozni. Na most már elég volt. Végén még megsülök. Most beleugrok a medencébe. Árkodok. Piranha vagyok. Igen. Látom, van itt tábortűz is. Jaj, megnyugodtam! Jó vagy. Jól. Megsütöm a sült csirkehúst. Jaj! Nehogy a végén meg magad a süsd meg. Sült Peti 666 Megsütöm az aranyalmát. Nem akarja visszaadni. De belement és nem adtam vissza. Adjad vissza sülten. Sült aranyalmát akarok. Jaj, a végén meg megcsülök. Várjál, nézd meg, ott lesz benne. Tényleg. Megnézem. Nem látom. Ott van, én már látom. Hol? Nem látom. Tűz, adod vissza. Itt van-e? Adjad Látod? már vissza. Ott van sült aranyalma. De jó. Megsütjük az aranyalmát, sima alma lesz. Meg nem is tudtam. De jó. És csak kicsikét bugol. Hát ja. És kicsikét éget. Nem tűnik fel. Na. Ez Ja, jó tanács. adjál már egy csántolt aranyalmát, mert nekem is volt, és az előbb megöltük egymást poénból, és ez ad egyet. Viszont. Tessék, itt a fele. Pont 3 maradt. Nekem, 3 neked. Ki vagyok segítve. Nálam 30 volt, na mindegy. Mit csináljunk? Nem tudom. Már kezd késő lenni, addig énekeljünk valamit a tábortűznél. Hol van? Na, megtaláltam. Egyébként itt van egy szép város sarkon, majd azt is bemutathassuk. Ez a Coolcraft. Igen. De közben akkor addig bemutathassuk belülről is a házamat, ha van kedved. Na most már tényleg hideg van, menjünk be. Itten ugyebár ilyen. Képed van. Aha. Kicsit fura, még nem láttam. Jézus. Na, itt meg ilyen diakar, meg dia. Itt van a konyhám. Szép kis díszítéssel. Egyébként. Itt van egy ilyen akvárium, és itt van a lovam. De cuki, szia lovacska. Ó, és fel tudok ülni rá. Mehetsz vele egy ilyen pitike kis kört itt. Jó. Na. Oké, egyébként? Jaj! Szép házad van, Kovlac. Jaj! Ez a ló életveszélyes. Hát azt tudjuk, mert fehér a neve, úgyhogy... Na menjünk. Hagyjuk magára, Pati. Itt van az emelet. Itten egy ilyen ládaszoba van. Pedig a szobá. Itt pedig Kovlac ilyen szobája. Igen. Na, Itt tudok aludni. igen, mert... Na, akkor bemutassuk akkor még a várat is. Mutassuk. Most Mutat. megyünk a várkiránduló túrára. Igen, meg akkor ennyire, akkor már várost is bemutathassuk. Egyébként ez a Cool Black város. Akkor menjünk szerintem akkor az elejére, csak most elkezdett esni az eső.
Au. Süper volt. Aha, látszik. Na, akkor menjünk akkor hozzá a Na, most város elejére. előveszem a kardot. Gyere a város elejére. Ó, megállszok, felveszek a sort. Megállt. Gyere. Ugyebár a város az itt kezdődik, üdvözlő. Cool Black is elrotva. Igen. Menj be, menjünk be először a városházára. Itt le vannak írva dolgok. Igen. De ez meg az én kis irodám. Na, itt le vannak írva ilyen klános dolgok, mert van egy klán a városban, az a neve, hogy védők. És az, hogy itt bárhol levéthetsz a városba, de a legjobb út mellett és házszámot kell a házakra kiírni. Na de akkor menjünk tovább. Egyébként ez a szalon még mindig a kultúra. Igen. Csak kicsiket felújítva. Ja, bár itt vannak utcák, ez a Vödör utca, Pesti út, Vödör utca. Itt pedig a Pesti út és a Vödör utca így két irányba. Vagy Pesti út és a falu. És itt van egy Kiadó. Annyi olyan 24 000 forint lesz egy hétre, mert most akció lesz, így a nyár alkalmából, akció. meg ilyesmi. Itt pedig van a Patak utca, Igen, amelyikben te laksz. és itt van a boltok, ugye mi ez nem, majd még rendezkedek meg minden. Itt van egy vár, de még mindig nem ezt fogjuk bemutatni. Igen. Hanem azt ott! Ami a legszebb. Halleluja! Szerintem Na de előtte még nézzünk szét szerintem itt egy picit a városba. ez itt ugyebár- Magvölgyi boltja. Hát igen. Kicsit vannak trollok a városban, ez pedig a házam eleje. Itt pedig ugyebár még itt folytatódnak az utcák, de nem akarunk nagyon végigmenni rajta, úgyhogy akkor Óriási ez a város. hát eléggé, úgyhogy még folytatódik, de szerintem menjünk át, vágjunk át az erdőn, és akkor úgy meg tudjuk nézni a várat. Mi vagyunk a dzsungeljárók. Igen, itt igazából itt volt egy út, az volt a neve, hogy folyóköz, csak kicsiket letrolkodták. Itt is egy kicsit, de majd kijavítom. Na, ugyebár itt van a várunkon, itt Honda és én és Brutál készítettünk, és akkor menjünk is be. Igen. Ugye ezt még nem nagyon szabadna, mert még nem nyílt meg, de most így a videó alkalmából legyen. Megmutassuk. Hát ezeket a gyönyörűségeket itt belül Honda építette, nagyon szépek lettek, hát nézzünk szét bentebb is Főleg például. ez a zombi, ez valahogy nagyon tetszik nekem. Nekem is. Na, nézzünk szét, gyere, Igen. köves. Na igen. Még nem jártam, mert ez itt a felviszem Ugye, toronyba. igen, itt fel lehet menni a toronyba, csak ez egyelőre most le lett zárva, mert sokan visszaértek vele. Maradj már itt, mindjárt tépézek rá, csak be kéne csuknom a várat, hogy valaki nehogy bejöjjön. Ja. Mert még nincsen megnyitó. És egyébként ebben a bárban majd LMCP eventek lesznek. Oni mégse lesz, mivel ugyebár ilyen hülyeségek belettek ide építve a várba, de ez még lehet, hogy át lesz a vár megnyitójára alakítva. Akkor tépéztem, elfogadod? Ja, csak most F1-ben vagyok, és ezért nem látom. Ja, jó. Na, ugyebár itt felmehetünk. És aki nem tudja, mi az az LMCP, Warp LMCP. Igen, meg a Facebook oldalunk www.facebook.com/lmcpcoolcraft. LMCP, teám. Igen, Lájkoljátok, majd a leírásba lerakhatod a linket. le is fogom. Na, valahogy csak sikerült ott felmenni. Az első az... Ugyebár itt van ez a igen, ilyen szép és kilátó, de ugyebár ide majd nem lehet feljutni, mert visszaélések. Ó, na azért, fel volt velve majdnem extrém rálátás. Na most már egy kicsit csendben. Na, itt van ez
Hát itten ez az első szint, csak igazából nem lehet majd följönni az oszlopokba, vagy hogy mondjam, ezekbe, mert visszaélések voltak vele. Hát igen. Meg ugye, Mert például innen szoktak híjozni. meg PvP-k vannak itt, szóval. Bár én Igen, nem mondanám, hogy olyan jó híjászkodó helyszín, de... Na, múltkor volt ilyen blokk, és nem lehetett felülni. Most is úgy van, csak és kiütöttem, hogy megmutasd a játékosoknak fölülről a város egy Ja, részét. azért is mondom, hogy ilyen, mivel van ilyen blokk, ezért nem is annyira jó híjászkodó hely, szóval aki híjászkodni akar itt, az mondjon le róla. Meg ez a vár nem azért lett megépítve, hanem hogy ő szépítse a város, csak hát nagy átalakításokon ment át azóta. Ez itt a város eleje, azaz a legszebb része. Hát nem a legszebb, de hát igazából még itt kezdődik az egész város. Ja. Még mit mutassunk be a városba? Ott egy creeper! Bekkely. Verback! Na. Még jó ide. Kívül is van ott cuccok. Nincsenek. Tépézz, Jó, vagy akkor na most már felveszek mindent. tépézz már, akkor kiviszlak, és akkor még valami utolsó látványosságot mutassunk be. Mondjuk azt a creepert. Hát, van annál izgalmasabb is. Egy csontváz. Nem, Ez a hanem, nem tudom. Enderman. De ne sor... Aragon! Itt van Aragon. Na most megölnek. De nem mentem. Nézzétek már, hogy félszem. Na, tőled mindenki fél. Nem azért. Na mindegy. Itt a zombi! Tada! És megöltem. Na, gyere. Na most azért kapsz. Ja, Gyere. menjünk tovább. Itt van a Majd szerintem egy külön videóban bemutathassuk így az egész utat. Hát Csak hát minden az- utcát be fogunk bontatni, minden utat, minden fát, minden Igen. házat. Hát akkor mivel búcsúzunk? Búcsúzunk ezzel a szép kis Csótvány! Ne öld meg! mögöttem. Akkor búcsúzunk ezzel a szép nagy lakással. Ugye milyen nagy? Gyönyörű. Olyan szép. És Inkább nem milyen mondok kevés- semmit. Milyen kevés ablaka van, 1, 2, 3, 4 darab ablak. Egy ekkora házra minimum 100 000 kéne. Na mindegy, hát akkor, Na, ott még van egy. akkor ennyi, nem? És még itt van, ebből elmenekülhettek az esőrány. Ugye milyen jó. Most már Igen, ez sziasztok! brutál langyos. Most már tényleg mennünk kell, szóval sziasztok! Sziasztok.